Szép jó napot kívánok! Mark Majlát a nevem. Egy páran ismernek biztosan ma, mikor találkoztunk Budapesten. Aki még nem ismer, előre akarom mondani, hogy bocsánatot kérek, ha nem tudok perfekt magyarul beszélni. De ha véletlenül van valamilyen szavak, amit most nem tudok tisztán magyarul kimondani, akkor majd valahogy találjunk egy helyet hozzá. Szóval miért jöttünk össze máma? Mink akarjuk mutatni a mi ADAS toolunkat. Mink itt vagyunk egy stúdióban, nekünk van egy nagy kamion, egy MAN TGX, legújabb modell, és mink akarjuk egyszer bemutatni, hogy működik az ADAS, hogy csinálunk egy kalibrációt a kamerától live, és hogy néz ki az egész szerszám. Mi kell nekünk az ADAS-hoz? Kell először is egy szoftver, meg a laptop hozzá, meg egy VCI, amelyekkel az autóval beszélünk. A VCI itt van, most nekem 2 van, egyet, hogy mutassak magának, a másik már az autóban benne van. Nálunk egy hosszabb drót van rajta, van példa a Gutmannnak egy ilyen kis dongle, úgy mondjuk, amelyeket lehet bedugni az OBD-ba, de azt addig akkor nem látom. Nálunk úgy van, hogy mink Bluetooth-szal kommunikálunk, és sokszor úgy van, hogy nem tudjuk mostan reagált az autó, vagy nem reagált, azért bírjuk ezt kiakasztani az autóból, és mink aztán fogjuk látni, itt van egy LED fény, amelyik több fajta színekbe fog világítani. Akkor mink mindig tudjuk, hogy mi történik éppen az autóban. De aztán majd mindjárt fogjuk látni. Különben úgy van, hogy én mondtam, hogy Bluetooth-szal van a kommunikáció a laptophoz. Nálunk van egy laptop, azt is tőlünk kaphassa. Mink kipróbáltuk, ha nincs fal közte, akkor 100 méterig reagál. Az azért van, mert itt bent az antenna, a Bluetooth antenna egy egész más, mint egy egyszerű laptopnál. Szóval ez kell a laptop, a VCI, meg a szoftver hozzá. Mielőtt egy kalibrációt csinálunk, én mindig azt szoktam csinálni, hogy egy diagnózist csinálunk. Sokszor úgy volt, hogy ha az üveges cseréli az ablakot, és utána kiadja az autót, akkor van, amikor azt mondják, előbb nem volt ez a hiba benne, amikor a hiba megjött, amikor az ablakot cserélték, hogy biztos legyünk abban, hogy tényleg nem tettünk valamit tönkre, azért csinálunk előbb egy diagnózist. Na, mostan itt a tévén lássuk a szoftvert, ha megnyissuk. Nálunk egyszerűen itten fönt lehet példa, itt van egy MAN TGX, egy TGX-et beütni, akkor 3 fajta van. Mink tudjuk, hogy most a legújabb megvan, úgyhogy ezt kell kiválolni, azt hiszem. Szó, mostan megvan az autó. Én nekem van egy kolléga, ő már bent ül az autóba, ő mostan begyúgja mindjárt a VCI-t, és begyújtsa az áramot. Mostan hallottuk, hogy begyújtotta. Most az első, amit csinálunk, az egy scan. Úgyhogy kiolvassuk az egész kocsit. Ez én nekem az információ, hogy bedugjuk a drótot, és begyújtsuk az áramot. Mostan lehet itt fönt látni, hogy én már kommunikálok az autóval. Ha itten véletlenül lemenne az áram mondjuk rá 22,5 voltra, akkor jó volna rákapcsolni egy töltőt az autóra, mert mi nekünk biztos legyünk abban, hogy mindig elég áram van. Szóval mostan én megindítottam egyszer a diagnózist, és addig megmutatom, hogy néz ki a mi ADAS-unk. Az ADAS-hoz nálunk úgy van, hogy mink az egész szisztém mobil. Ott nem kell, hogy mostan sima föld legyen, hanem azt lehet kivinni, és mondjuk rá egy kövekes parkolóhelyen is lehetne beigazítani, mert mink a lézerre lemérjük a táblát a hátsó keréktől. Ez egy ilyen tartó, amelyik a hátsó kerékre rá lesz téve. Mink bírjuk beigazítani, egy picit közelebb jövök, bírjuk beigazítani 13-tól 23 collig. Úgyhogy a legkisebb kerekektől a legnagyobbig működik.
Ha itten tekerem az egészet, akkor úgy van, hogy én mind a két felére egyszerre kinyitom, itten a közepén, ahol aztán a tükörbe fog jönni, még a szkála, az mindig a közepén van. Mostan néha úgy van, hogy a felni, ha meg van ütve, akkor nem lehet beakasztani, azért bírnám bárhogy a felnire rátenni. Itten fönt vannak ilyen fogók, még egyszer megmutatom a kamerába. Itt ezen lehet látni. Ezt lehet két feléről bedugni, egyszer a fém felnire, vagy a alumínium felnire. Vagy kívülről, vagy belülről. Szóval, itten mindjárt fogjuk látni, ezt a kerekekre rátesszük, akkor belejön a szkála. Azt is mutatom. Ez lesz a szkála, amelyik hátul, a hátsó keréken rajta van. A másik felén van egy tükör. Az a tükörre fog kölleni, ahol a lézerre hátra és vissza előre hozzuk a pontot, hogy beigazítsuk aztán. Az áldasztúl, ami a kocsi előtt lesz, itt van. Mostan mink már beigazítottuk, hogy maga tudja, hogy milyen nagy, vagy mennyi helyet fog elfoglalni. A táblát lehet levenni, ezt a tartót lehet levenni, és itten a tartót betúlni. Úgyhogy az egész minden a végén körülbelül 80 kilóba lesz, és nem vesz több helyet el, mint 1,20 méter. Itten megy a diagnózis, addig még ez megy, mindig jön a kérdés, mostan miért kell a zárdásza a kamerát kalibrálni. Mert úgy van, mint tudjuk azt, mint mechanikus, ha az üveget cserélem és leveszem a kamerát, én ugyanaz a helyre visszarakom, és az működik. De nálunk úgy van, hogy a gyártó azt mondja, ha egyszer levetted a kamerát és visszarakod, akkor okvetlen muszáj kalibrálni. Másképp nem biztos, hogy működik. A ADAS toolnál nálunk úgy van, hogy mink nem csak a kamerát bírja kalibrálni, hanem a rádárt is. A rádárnak van itt elő egy tartó, ahol lehet a táblát rárakni. Mi nekünk már megvan a tábla a MAN-nak, meg a Scania-nak. Egy kérdés volt előbb, hogy mostan csak nagy kocsikat bírunk csinálni, vagy bírunk kis kocsikat is. Igen, kis kocsit is bírunk. Mi nekünk van egy adapter, éppen megmutatom, akkor lássa. Ez egy adapter, amit bírunk rátenni, ezt a táblát levesszük, és ezt rárakjuk, és onnan bírjuk a kiskocsiknak a táblát rárakni. Most itt van egy példa, a Volkswagen. Úgyhogy, ha megvan a szoftver hozzá, akkor ebben az adásra mindent bírunk. Buszokat, transportert, LKW-t, az a nagy kocsikat, meg kiskocsikat. Szóval itt mindjárt lejártunk. Én előre azt mondtam, hogy fontos volna előbb leolvasni, kiolvasni az egész kocsit, hogy milyen hibák vannak benne, hogy utána ne lehessen mondani, hogy amióta mink cseréltük az üveget, hogy azóta el van romolva. Most megvan. Mostan megvan nekünk itten egy memória. Bírom lerakni, ezt, amit mostan kiolvastam, bírom lerakni a laptopra. Mostan adok csak mint példa egy táblát. Én bírom bemondani, hogy mostan melyik mechanikus csinálta. Itt van egy kolléga, a Ralf Niklaus, és hogy hány kilométer volt itt az autó. Na, mostan lerakom. Mostan kérdezi, hogy már megvan ez az autó. Nem, eddig még nincs itten. Mostan le van rakva. Ha akarom vissza megtalálni, akkor a memória, most nézem, hol van a kocsi, amit én mostan éppen csináltam. Itt van egy 11 óra 10 perc.
és itten bírom kinyitni, mostan ezt bírom kinyomtatni, és elküldeni a e-mail-le példa, vagy hozzátenni a papírokhoz, mikor a számlát kiírtam. Szóval ezt lehet lecsukni. Most hozzájövünk ahhoz, amit akartunk itten csinálni, a kalibrációt a kamerától. Én az előbb mondtam, milyen egyszerű kikeresni az autót. Az autó ki van keresve, én tudom, hogy mit akarok csinálni, kamerát akarok kalibrálni, úgyhogy mostan elég, ha beütöm ide, kamera, kalibrírunk kamera. Az egészet bírom itten ebben a komputerben csinálni, LGS2, egyszer ráütök, mostan én nekem azt mondja, hogy dugljam be a drótot, és gyújtsam be az áramot. Ha mostan minden jó sikerül, akkor bemegyünk megint az autóba, ezen bírom látni, hogy mostan megint kommunikálunk az autóba. Lehet, hogy bírok megmutatni mostan, können wir mal ganz kurz hochschwenken auf die Box, hogy ez a box mostan zöld színbe világít. Az azt jelenti, hogy mostan éppen az autóval beszél, és ott van benne. Oké, kannst du wieder zurück? Szóval, mostan meg vagyunk, ott van a kalibráció kamera, mostan előbb én bírnám elolvasni, hogy mi vár ránk, mire kell figyelni, mit kell beigazítani. Én mindjárt beugrok a oké-ja, mert én tudom, hogy mit akarok csinálni. Na, ez mostan sajnos németül van írva, de én megpróbálom csak elmondani, hogy mostan mit fogunk csinálni. Mi nekünk kétszer kell lemérni, majd aztán fogjuk látni, 1,70 m az első mérő, és akkor kell elfordítani 1 méterre tovább, és 2,70 m még egyszer. Mi kell hozzá? Ő nekem mutassa, hogy a ADAS tool, vagy a miénk, vagy egy originál, az megvan itten, és mit kell mostan beigazítani. A kamera kell, hogy a rendes helyén hogy legyen. Egy sima földön kell, hogy álljon az autó, az azt jelenti mostan, úgy, ahogy mondtam, lehet, hogy köveges, lehet, nem muszáj, hogy mostan a vízbe álljon, de ne legyen mondjuk rá egy nagy luk a kocsi alatt. Na? Szóval az áramot kell kikapcsolni, bekapcsolni, a motort kikapcsolni, a késziféket kell meghúzni, a levegő kell, hogy tele legyen, mert itt arról van szó, hogy ez a nagy kamion nem csak a fék levegőbe megy, hanem a nívó is. Úgyhogy muszáj tele legyen a levegőbe, hogy igényesen álljon. A gumikba arra is kell figyelni, hogy a nyomás, ami a kerékben van, hogy az rendben legyen. Nálunk az bint be van igazítva, és akkor mutassa, hogy hogy igazítsuk be a targetot, a táblát. Mostan lássuk itten, kétszer kell mérni, 1,70 m plusz-mínusz 3 cm, meg a másodszor 2,70 m plusz-mínusz 5 cm. Hogy fogjuk csinálni, mindjárt meg fogjuk látni. A magasságot a táblától 90 cm a főfelé. Ott mérjük az alsó rész a táblától. Na, mostan, hogy lehet egyszerűen beigazítani? Nekünk van itt egy tartó, én mostan nincs létre nálam. A tartót a kamera elé lehet ráragasztani, és akkor onnan ezt bírom beakasztani, van egy mágnét rajta, és bírom kihúzni a táblához 1,70 m. Ugyanúgy a magasságot, 90 cm-t, úgy, ahogy mondtam, az alsó rész a táblától, bírom a főtöz mérni, és ez is pont 90 cm. Mostan ez az első, amit kell beigazítani. De meglássuk, hogy mi van ránk.
Ahogy lehet látni, mink csináltunk szép képeket hozzá, ahol pontosan be van írva, hogy mire kell figyelni. Másoknál úgy van, hogy nincsenek képek hozzá, és akkor nem tudjuk, hogy hogy kell mérni. Ha mindent elolvastunk, akkor azt mondja nekünk, hogy mostan bírok megindítani a funkciót. Itten én nekem muszáj egyszer csak bemutatni, hogy tényleg elolvastam, meg is értettem azt, amit én nekem ittan írtak, még amit kell beigazítani. Most mondom, hogy tovább. Most így azt mondja nekem, hogy a kamerát kell megint a rendes helyére rakni. Kicseréltük az üveget, kamerát visszaraktuk. Késziféket kell meghúzni, az mind megvan. Most azt mondja, kamera kalibrírunk az első mérős. Azt mondja, hogy 1,70 m az autó elé kell beigazítani a táblát, és 90 cm-t a magasságot. De mostan úgy van, hogy én előbb mondtam, hogy még beigazítsuk a lézerre egyenesen az autó elé. Hogy néz az ki? Itten a szélén, wo ist ein andere? Hier, anderen. Itt van egy lézer, egy szkálával. Fölrakni. Das ist jetzt richtig. Nee, ist nicht. Ja, ja. Das ist schon richtig gemacht. So, mindjárt meg lesz. So. Bekapcsolom a lézert. Most hátul, a hátsó keréken már megvan a tartó, meg a tükör. A lézer egyszer a tükörre megy, és onnan visszajön a reflekció én nekem ide a szkálára. Ugyanúgy van két helyen a szkála. Mostan azt, amire kell figyelni, az az, hogy egyenesen, mint azt mondjuk, hogy paralel, beigazítsuk a targetot. Ha mostan az egyik felén példa a táblán 15-nál áll a csík, és a másik felén még 25-nél, az azt jelenti, hogy 20-ra kell mind a két felét beigazítani. Hogy mostan nem mozdítsam először az egész mindent, én nekem itt van egy fogó, ezt bírom kihúzni, és akkor nyugodtan bírom a kezemmel elmozdítani. Soha nem szabad ezen mozdítani, mert akkor ez elgörbül. Egyszer-kétszer kibírja, de aztán már nem. Úgyhogy mindig ebbe a fogóba. Na, mostan beigazítottuk a paralel, hogy álljon az autó előtt, mostan kell a közepét. Ahhoz a kollégám megfordítsa a tükröt. Most lássuk a target, a lézert hátul a szkálán. Mostan azt kell nézni mind a két felén, hogy hol áll. Példa, mostan 5-ön áll, a másik felén mondjuk rá 15-ön. Az azt jelenti, hogy mind a két felét a 10-esre kell beigazítani, és akkor az azt jelenti, hogy mostan tényleg nem csak paralel áll, hanem a közepén is áll. Na mostan ez be van igazítva, úgy, mint ahogy mondja a szoftver. Most bírjuk mondani, hogy oké. Most kalibrálja az elsőt 1,70 m előtt. Ez betart mindig egy pár szekundot. Na, az első, az sikerült. Akkor bemondom, hogy oké. Most azt mondja, hogy igazítsam be a táblát a második mérésre, 2,70 m az autó előtt. Na mostan úgy van, az első mérés volt mostan 1,70 m, nekünk van itten egy kéz, az pont fél méter hosszú. Mostan bírom az egész mindent egyszer hátrafordítani, a táblát visszafordítom, és most megvan a 2,70 m. És nem muszáj volt elmozdítani ez az egész mindent. Egyszer lett beigazítva,
és bírom mind a két mérőst csinálni. Na, ezt beigazítottam. Megint egy pár másodpercet tart. Mostan azt mondja, hogy kapcsoljam ki az áramot. Kolléga kikapcsolja, Zündung aus. Mondom, hogy oké. Zündung wieder einschalten. Mostan visszakapcsoljuk az áramot. Mostan újból bemegy az autóba, és itt van Kalibrierung erfolgreich durchgeführt, az azt jelenti nekünk, hogy mostan minden jól sikerült. Ez volt az egész kalibráció egy MAN TGX-nél. Itt kapsz utána egy protokollt, ezt bírjuk mostan lerakni a másik memóriához, az autóhoz, vagy bírjuk kinyomtatni. Ezt nem kell megtartani, úgyhogy ez volt az egész kalibráció az ADAS tool-ra. Mostan mit lehet még hozzávenni? Én mondtam eleinte, hogy laptop, meg a box kell, meg a szoftver, hogy bírjuk kalibrálni. A laptop nem muszáj, hogy okvetlen legyen. Ha van magának egy saját laptopja, csak fontos, hogy legyen Bluetooth, és hogy elég memória legyen rajta, hogy bírjuk a szoftvert rárakni. De az kell. A szoftver, meg a box, az okvetlen kell. A ADAS toolnál mi nekünk van két tábla, amit hozzákap, és még egyszer mondom, a kérdés volt előre már, hogy bírunk egy kiskocsikat csinálni, igen, akkor kell extra szoftver még hozzá, meg a adapter, és akkor ha valamiknek van a Gutmann szisztém, akkor azok a táblák is ide ráférnek. Úgyhogy mindent bírunk mostan csinálni abba. És éppen gondolkozok, hogy mit felejtettem még el, de én gondolom, hogy ez eddig ideig megvolt. Ami fontos, persze mostan, ha nekünk van egy chat, én láttam, egy páran voltak, ha véletlenül van valami kérdés, akkor lehet oda beírni a kérdést, utána, ha én mindjárt kész vagyok, akkor majd elolvasom, és akkor próbálok én válaszolni ahhoz. De különben úgy van, hogy ha véletlenül van valamilyen kérdés, akkor menjen be az interneten www.wapcowirt.com vagy de, és ottan akkor lehet meglátni a telefonszámot, vagy fölhívni, vagy írni egy e-mailet, és akkor elkérni az én számomat, mert akkor bírunk nyugodtan magyarul is beszélni. És különben úgy van, hogy én próbálok mondjuk rá minden 2-3 hónapban elugrani Budapestre, és ha véletlenül valakinek van szüksége, hogy lássa a szisztémet, akkor nyugodtan egy e-mailet írni, vagy felhívni, és akkor csinálunk egy terminet, ahol kijövünk, és akkor megmutassuk. Különben nagyon szépen köszönöm. Be volt írva, hogy 45 percet fog tartani. Én előre mondtam a kollégáknak, hogy ennyit nem fog tartani, mert én csak egy picit gyorsabban átérek rajta. De nagyon szépen köszönöm, hogy bekapcsolt. Mondom, ha van valamilyen kérdés, akkor nyugodtan még egyszer a chatbe. Ich würde sagen, vielen Dank, Markus, für deine Unterstützung, auch an das Team. Egyszer megköszöntem a kollégáknak, és akkor mondanám, dann sind wir soweit durch. Vielen Dank. Viszlát, halljuk egymást. Ciao.